Zsedás vagyok, és ez most egy nem gameplayek lesznek, hanem ez egy ilyen videó beígérős. Mi is leírjuk maga a csatornát. Ugye 3 játékkal játszunk. A World of Tanks, a Master MC és az Endplay. A World of Tanks-re 100 feliratkozónként van egy nyereményjáték, ami az a nyereményjáték az olyan, hogy összejön 100 feliratkozó, akkor minden feliratkozó elküldi nekünk a játékos nevét, és hogy milyen tankkal akar velünk játszani. Hogyha összejön a 200 feliratkozó, akkor abból a 100-ból, és még plusz 100-ból megint fogunk húzni. És akkor így egy ilyen, kb. Egy fél napig, ugye egy hosszú ideig fogunk vele játszani. Ja, és még a Skype nevét is el kell küldenie. Na, hát, és akkor ez körülbelül... Ja, és meg azt akarom mondani, vagy szeretném, hogy ha sokáig nem lesz feltölt a videó, akkor azért ne haragudjatok, csak azért én is, meg Cibere is közben azért járunk iskolából, meg egyszerűen nagyon ritkán tudunk fent lenni, igazából csak hétvégéken, és ezért. Ja, meg azért is, mert hogy azért mi is próbálunk azért kicsit játszani, nem csak videóban fejleszteni, meg ilyenek. Azért is terveztük azt, hogy például ugye a mai napot csak videófelvételre szánjuk, és akkor egy hétig kb. Van videónk, csak Ciberének el kellett sajnos mennie, hát ez van. És akkor ez a videó ennyi is lett volna, sziasztok!